Én addig szeretek mindent, amíg nem akarom. Mert akkor már kényszer, és a kényszer nem kér, az parancsol. A kényszer úr. Kihúzott gerincel uniformisban rúja 8 ker macska köveit, itt van úgy igazán otthon. Egyenruhája megviselt, összeillő melegítő szett. Minden egyes lépésnél zizzen egyet a kopott jogging. Körbejárja a kerületet. Most a Mátyás tér környékén korzózik. A szerdahelyi utca leharcolt kapujaihoz érve finoman végig simítja királysága címerét, a fehér alapon fekete nyomtatott feliratokat. Ez a ház az erkölcs rendészeti ügyosztály megfigyelése alatt áll. Ez a ház a kábítószer ellenes ügyosztály megfigyelése alatt áll. Elmosolyodik. Vidáman integet, alattvalói szemlesütve fordulnak el. A Teleki tér sarkán a dohányboltban vesz egy kevertet, és egyetlen gyakorlott mozdulattal rögtön le is veri. Cuppant egyet, ahogy átmelegíti az olcsó szesz. Egy utcagyerek tüzetkérő pedig jól mulat, hogy a gyerek még nem ismeri meg. Ez egy gyönyörű barátság kezdete, kacag fel, ahogy megcsapja orrát az olcsó varázsdohány vegyszerszaga. Tartsd meg a gyújtót, mondja. Később még szükséged lehet rá. Rám kacsinta, hogy őket nézem, tudja, ma sem érek 8-ra haza. A szükség nagy úr, de nem elegáns. Hangosan vihogva nézi, hogy egy csapat rendőr egy közveszélyes lakhatás kerülőt igazoltat épp. A következő megálló a Blaha-Lujza tér, harsogja a villamos, mielőtt csörömpölve elsiet. Nincsenek nyilvános vécék, mindent összeugyoznak a Buni negyedből kitántorgó angol részegek, vérszemet kapnak az olcsó szesztől. A sötét felhőket keletről átüti a vörös derengés, mint szemfehérjét a vérerek. Megint a kelő nappal fekszem, megint nem veled, és majd sötét, hideg, magányos másnapra ébredek. Én addig szeretek mindent, amíg nem akarom. Túl sokáig. Téged is már rég el kellett volna engedjelek, mint a tévképzetet, hogy a 8 ker veszélyes, de hát nehezen szabadul az ember, nagy úr a megszokás is. 2 éve vége. A 8 kerbe sötétedés után nem megyünk, én meg még mindig szeretlek. Persze nem igaz egyik sem, eltűntél belőlem, ahogyan a Rákóczi térről tűntek el a kurvák. Konszolidálódik a városrész, mint én. Lassan egy teljes nap is úgy telik el, hogy nem gondolok már rád. Lassan végleg elfelejtelek, mint hogy a pápa teret köztársaságnak hívtuk, vagy mint a köztársaságot és köztársaságot, de többet én már nem számolok veled. Nekem 8, nekem kurvára mindegy. Egyre ritkábban kívánom azt is, hogy fiatalon haj meg. Elszállt belőlem a harag, mint ahogyan alufóliáról gőzöl el a kristály. Kerülném a látványszenvedést, a pátoszt, de drogra kérekedő zombik lögödösnek, ahogy a Golgota térre tartok a Kálvárián át. A 8 ker nem veszélyes. Én meg esküszöm, hogy nem, soha többé nem gondolok már rád. Kényszer, szükség és megszokás ballagnak a Népszínházon. Hazafele tartanak, hát itt vannak, hogy igazán otthon is mindenütt jó, de a legjobb rottyon. Hát bebasztam ma is, hát ha úgy majd nem jutsz eszembe. 3 úr kísérje, hogy hazabotladozom. Ők nem akarnak. Ők őszintén szeretnek.